Sziasztok! Ti jártatok már második világháborús csatahajón? Ha nem, akkor tartsatok velünk most is! És most akkor irány vissza keletre, egy csomó megállóval, köztük a New Orleans-tól északra található leghosszabb hídon, azaz 38 km hosszú hídon fogunk átmenni, ami a Pontchartrain tavon megy keresztül, aztán indulunk tovább keletre, és útba ejtjük még Mobile-t, ahol az Alabama hajó is helyet foglal. A harbor sadness I can't shake. Avoiding what's burning, walking the safer path. And the wheels, they just keep on turning. Why don't we feel it embracing us? There was a time when magic opened up our eyes. We struggled jaded in the cold every day. Átjöttünk ezen a 38 km hosszú hídon, és megálltunk itt a másik oldalon, van egy gyönyörű szép park itt. És gyönyörű szép házak is vannak itt. Igen, nagyon szépek a házak, rendezett a környék, és itt ebbe a házba, itt mögöttem, eddig 4 óriás uszkárt láttunk. Úristen! Ezt a hidat azért építették, hogy gyors útvonalat biztosítson New Orleansba. Az első híd az 1956-ban készült el, a befele menőknek fizetni kell, a kifele menőknek, akik a városból kifele jöttek, azoknak ingyen van, mint például most nekünk is, úgyhogy ezt jobb, hogyha ti is tudjátok. Ha esetleg jöttök erre, akkor először menjetek New Orleansba, és utána át a hídon. A második hidat az pedig 1969-ben építették oda mellé, mert egyre növekedett a forgalom, és így ez a két híd most már el tudja látni helyesen a dolgát. Amúgy a híd tényleg marha hosszú volt, nyíl egyenesen jöttünk át a tavon, közben persze voltak megállók, szóval, hogyha valakinek problémája van a kocsijával, vagy akármi, akkor félre tud állni, és akár fel tudja hívni a rendőrséget is. Itt a másik oldalra, hogy átértünk, itt is gyönyörű szép napsütés van, viszont körülbelül 4 fokkal van hidegebb. Kicsit nyáriasra vettem a figurát, úgyhogy fázom. Menjünk vissza a kocsihoz, és nézzük meg, hogy van-e még itt látnivaló. Mert sokszor, nagyon sokszor útközben, vagy pedig előtte valónap találjuk ki, hogy pontosan akkor még mit fogunk megnézni. Persze mindig vannak olyan célok is, amik megadják nekünk a kirándulásaink vázát, de mindig kiegészítjük valamivel. Otthon egyáltalán nem szoktunk Starbucksba inni, de most megint ezt a pisztáciás lattét megkívántuk. És ilyen hatalmas nagy csibrikbe van, ez van, nem tudom, 1 liter? Szerinted van ez 1 liter? 6 deci. 6 deci, de marha nagy. Tessék, szürcsögjel. És ez 6,50-be kerül. Finom. Megérkeztünk Mississippi államba, és az út mellett láttunk egy hatalmas nagy outletet, gondoltuk, hogy ott megállunk egy kicsit körülnézni, és ha már letértünk, észrevettük, hogy 2,65 van a benzin gallonja, úgyhogy ez egy nagyon jó ár, plusz ha beírtad volna a telefonszámot, akkor még levont volna valamennyit. Leverjük az utolsó cseppet is. Mehetünk? Aha. Ja, és még azt se tudjuk, hogy hol alszunk, úgyhogy csapja lovak közé. Majd lesz valahogy. Gyite! And our wheels, they keep on turning. Why don't we feel it embracing us? There
Éppen arról beszéltem, hogy megérkeztünk mobilba, és gondoltuk, megnézzük az Alabama csatahajót kívülről, aztán megyünk tovább. Azonban annyira jól nézett ki, hogy a belsejére is kíváncsiak lettünk, és mivel nem foglaltunk szállást aznapra, így gondoltuk, lefoglalunk egyet a közelbe, majd a reggelt mobil városával kezdjük, és a csatahajóval folytatjuk. Elfoglaltuk a hotelszobát, de ezt majd a Merci megmutatja nektek, ezt csak meg akarom mutatni, látjátok? Innen tudjátok, hogy mi magyarok vagyunk, mert egy igazi magyarnak bárhol is legyen a világon, mindig van egy zacskóval teli zacskója a háztartásba. Szóval megérkeztünk a hotelszobába, és itt ez a pulóver $14 volt most akcióba, mert szezonvégi kisöprés volt az outletba, el se hittem. És női meg férfi pizsamát is vettünk a Tomiba, $12 volt a szett. Úgyhogy nagyon meglepődtünk, hogy most tényleg nagyon jó akciók voltak. 10%-át fizettük ki az árnak. 90%-os kisöprés. Mobil vagy mobile? Akkor ez az én helyem? Itt ahol az elnöki telefonban? Na, ez nem kell. Eltesszük a Biblia mellé, a Mormonok könyve mellé, meg a Gideonok könyve mellé. Itt a Szentírás, meg a Mormonoknak a könyve. Igen. Gondold azt, hogy ez a középső ujjam. Most végre sikerült vennünk egy koktélt, margarita koktélt, igazi bajai limeból van, ide rá van írva, szóval egy kis magyar. De tiszta lesz az ablak. Most pedig megérkeztünk ide Mobil belvárosába, és keresgéltünk parkolóhelyet. Mondunk nektek egy tippet, hogy vannak ezek a parkolóórák, amelyik pirossal világít, az ugye ott fizetni kell, ami meg zölddel, ott nem. És így mentek, ahol látjátok, hogy zöld, de beálltok. Ezen például volt 30 perc, úgyhogy nekünk az hát egyelőre elég, aztán, hogyha kell még, akkor visszajövünk és dobunk be. Ez pedig itt már a Dauphin Street, Mobil belvárosában. Ez a leghíresebb utcája a városnak, hiszen tele van itt is gyönyörű, ikonikus és régi épületekkel. Szól a mondás, hogy Sweet Home Alabama, amikor belépsz az államba, ki van írva a táblára, ebbe az 5 millió lakosú államban eléggé trópusi az időjárás, és a legjobb ide látogatni, ebben az időszakban érdemes decembertől körülbelül március-áprilisig, aztán jön a tűzforró időjárás a nyáron, és pára, mint az összes déli államban. Az államnak nagy történelme van a civil jogok miatt, és összességében nagyon sok múzeum is található meg, nem csak itt Mobilvárosában, hanem szerte az államban is. Gyönyörű szép napsütéses időnk van ma, itt vagyunk a Mobile Rivernek, a Mobile folyónak a partján, hiszen Mobile városa nem csak folyóparton, hanem a mexikói öböl partján is elterül. Jól néz ki? Az a fal ott, és ott mellette az a kovácsolt vas erkély. Megnézzük közelebbről. Ezek a kovácsolt vas erkélyek a francia és a spanyol örökségnek köszönhetőek, hiszen tőlük származnak, és nagyon jellemzőek ezekre a déli államokra. Most pedig itt vagyunk a legnagyobb templom előtt, az előkertben, itt Mobil belvárosában. Ezekben a déli államokban nagyon vallásosak az emberek, és most mi is be fogunk menni ebbe a templomba. Gyertek velünk! Ugye, amikor Amerikáról beszélünk, akkor legtöbbünknek a 19. századi építészet jut az eszébe, de ez a templom a 18. században épült, egészen pontosan 1711-ben, Mobil városa pedig 1702-ben alapult. És ezért is mondják, hogy a déli államoknak gazdag a történelme, de mi nem csak a történelemről akarunk nektek beszélni, hanem másról is. Van egy csomó mókus itt a parkok környékén, itt mászkálnak az utcán, aztán elássák a virágládákba az élelmüket, szóval nagyon cukik. Nézzétek meg ezt a csúcsos épületet, ahogy mentek az I-10-esen el Mobil mellett, akkor ezt az épületet ezt mindig látjátok. Éjszaka is tök szép, váltakozik a
kivilágításnak a színe, egy igazi, ikonikus épület Mobilban. Mobil városa pedig 1702-ben alapult. Itt is ünneplik a Mardi Gras-t, mint minden déli államban, itt 1703-ban alapították. Eredetileg ez egy katolikus ünnep, amit a francia telepesek alapítottak. A Mardi Gras jelentése is húshagyó kedd, és ezt hamvazó szerda előtt itt kedden tartják. Összejönnek az emberek, jól érzik magukat, felvonulnak kocsikkal, van 2 kiállítás is, itt Mobilban és New Orleansban is erről a Mardi Gras-ról, hogy az is meg tudja nézni, hogy mivel vonulnak föl, aki esetleg nincs itt az ünnepekkor, és zsíros ételekkel ünneplik a nagyböjt előtti időszakot. És most pedig vár ránk a USS Alabama csatahajó. Gyerünk oda! Már itt vagyunk a Battleship Parkban, a USS Alabama csatahajó mellett. Itt nem csak a hajó van kiállítva, amit múzeummá alakították át 1964-ben a II. Világháború után, hanem rengeteg repülő is, amit meg fogunk a csatahajó után nektek is mutatni, de először nézzük meg a hajót. Megvettük a jegyet itt a helyszínen, $18 a felnőtt jegyet, 11 éves korig $6, és 5 év alatt pedig ingyenes a belépés a gyerekeknek, és most pedig, ahogy az előbb is ígértük, először a csatahajót fogjuk megnézni, aztán pedig megyünk egy kört a fedett és a szabadtéren álló repülőparkban is. Egy hosszú rámpa vezet fel az Alabama csatahajóra. Itt van bal oldalt most egy kis felújítás, ott azt a részt nem lehet meglátogatni, de fogunk itt a tatton menni egy kört, és remélem, hogy belülre is be lehet menni. Értek meg, milyen hatalmas nagyok ezek az ágyúk. Ebből van az Alabama csatahajón 9. A csöveknek az átmérője 40 centi, és nagyon pontosan tudtak velük célozni is. Ugye ez az egész, ami most itt állunk, van 2x2 darab löveg, vagy én nem is tudom, hogy hívják ezeket, ott oldalt ül, aki irányítja ezeket a fegyvereket, és forog az egész, egy ilyen forgózsámolyra van rátéve, és nagyon gyors mozgásra képes. És most pedig akkor menjünk a hajó elejébe, hiszen most jelenleg a hátulján vagyunk. Gyertek és menjünk be a belsejébe is, nézzük meg, hogy ott milyen. Le kell menni ide alulra, fejre vigyázni, azért van itt ez a párna, hiszen rengeteg kiálló cső van itt. Ez volt itt az iroda, itt dolgoztak, utána lecsapták az ágyat, utána tudtak aludni. Marha nagy az itt lent, mert itt égették el a szemetet annak idején. Ilyen szekrényekbe tartották a katonák a személyes tárgyaikat, és itt volt az alvóhely, nagyon sokan aludtak együtt. Ez pedig itt a fedélzetnek a konyhája, amit nagyon jól megcsináltak, mert még hangeffektek is vannak mindenhol. Most egy újabb helységhez értünk, és végig a folyosón szól a 30-as, 40-es évekbeli zene. Itt pókereztek, itt volt szintén egy ilyen előkészítő helység, egy kisebb konyha, és most menjünk végig arra, nézzétek meg, hogy milyen érdekes. Ezek itt végig kabinok. Ezen a részen voltak valószínűleg a magasabb rangú tisztek, hiszen itt csak egyedül foglaltak helyet, ezekben a kis helységekben volt külön íróasztaluk, és egy kicsit úriasabb körülményeik voltak. Ide értünk a hajó széléhez, és lehet látni, hogy milyen az hajónak az oldala, hiszen rendkívül jó páncélzattal rendelkezett, ami a közeltüzérségi támadásokban és a torpedók ellen nagyon jó szolgálatot teljesített. Itt ebben a helységben vasolták és gőzölték ki a katonáknak a ruháit. A USS Alabama rengeteg kitüntetést kapott, köztük 9 csillagot is a háborúkban elért eredményeiért. A hajó nem csak múzeumként szolgál, hanem műemlékként is, így állítva emléket a katonák hősiessége előtt. Ez a helység pedig
a postahivatal, ide szállították a leveleket, ide jobb oldalra pedig a csomagokat. A háború befejezése után eljött az ideje, hogy ez a csatahajó nyugdíjba vonuljon 1947-ben. A hajó évtizedekig nem kapott megbízást, majd 1960-ban jött egy kezdeményezés az alabamai lakosoktól és veteránoktól. Pénzadományt gyűjtöttek, felújították a hajót, és 1963 óta áll itt múzeumhajóként. És ez a park nem csak az Alabama otthona, hanem más dolgokat is kiállítottak itt, amit majd ugye megnézünk. Innen irányították a hajót, vannak az asztalokra letéve térképek, ugye ott nézték a koordinátákat, hogy pontosan tudják, hogy hol vannak, és hát itt vannak ezek a műszerek, én nem tudom, nem ismerem őket. És most még lejjebb megyünk, ugye ez már a -3. szint. Ez az a szint, ahol a motor van. Még a mostani pillanatig nagyon olajszag van itt lent. Igen, de nem csak itt, hanem az egész hajón, ahogy már beléptünk, de itt a legerősebb. Itt nagyon erős, igen. Itt vannak lent a különböző műszerek, nyomásmutató műszerek, ezekből állapították meg, hogyha valami probléma van, hiszen rendellenes értékeket mutattak, ez pedig itt mellettem egy generátor. Ez pedig itt a lövegraktár. Ez egy ilyen központi állomás, amit itt láthattok a háttérben, hiszen 4 helyről is lehetett irányítani az Alabama csatahajót, ez volt az egyik. Itt is, mint minden egyes helységben, folyamatosan volt valaki, és erről az árulkodik, hogy ott van 2 darab ágy, és rögtön tudtak reagálni a nem várt eseményekre. A fejünk fölött folyamatosan van egy ilyen sín. Ez a sín arra szolgált, hogy a nehéz dolgokat azt egy ilyen kampó segítségével ezen szállították. Nem kellett emelni, csak fogták egy ilyen láncos kampóra, fölakasztották, és vitték. És hogyha megnézitek itt a másik oldalon, itt van a klímaegységnek a helysége, és ide is vezet egy ilyen sín, hogyha ide akartak egy darabot hozni, ami nehéz volt, vagy ki akarták cserélni, akkor csak ezen a sínen ide be tudták emelni. Ide értünk a klinikákhoz, ez itt a fülorgégészet, hogyha tovább megyünk, ez a kis helység az orvosnak a szobája, ez is egy másik orvosnak a szobája, ez pedig egy labor. Itt vannak ezek a nagy ágyúk, amik a több mint 40 cm átmérőjű lövegekből jöttek ki. Nézzetek meg, akkora, mint én. Az ember már szinte abban az időben érzi magát a szagok miatt. Ezeken a folyosón járunk, ahol a katonák annak idején jártak, és hát megnézhetjük azokat a helységeket, ahol ők a mindennapjaikat töltötték. Ez fantasztikus. Ez a rész pedig szintén a klinikákhoz tartozik, ez egy kicsit eldugottabb, hiszen itt volt a műtő, hogyha valakinek azonnali segítségre volt szüksége. Az előző műtő a kisebb beavatkozásokhoz volt, ez pedig a nagyobb beavatkozásokhoz, hiszen itt már komolyabb eszközök vannak, mint például az oxigén palack is. Itt a műtőnek a másik oldalán pedig ez a kórterem, itt feküdtek és lábadoztak a betegek. Az izolációs szoba mellett itt pedig működött egy fogorvosi rendelő is. Itt egy rádióállomás működött, és fogták el a jeleket, illetve írták le, hiszen morzejelekben kommunikáltak akkoriban. Ha valamire, akkor erre a kis kápolnára nem számítottunk itt ezen a csatahajón, de ilyen is volt rajta, még orgona is található itt benne. Mindenhol ki van írva, hogy merre kell menni, és szinte mindenhol vigyázni kell, hogy hova lépsz, mert ilyen magasak a küszöbök, mint például itt. Ez pedig itt
a pékség, nézzétek meg, hogy itt keverték a tésztát, itt a másik oldalon pedig így sütötték ki a péktermékeket. Ez pedig a pékséghez tartozó korabeli robotgép nagyméretben, jó kis kicsinény. És azért vannak ezek a kis ajtók, hogyha valami probléma történik a hajóval, nehogy Isten elárasztja mondjuk ezt a részt a víz, akkor ezt fogják, ezt az ajtót, becsukják és bezárják. És akkor nincs probléma. Nem csak a víz, hanem a tűz vagy a füst miatt is praktikusak ezek az ajtók, és ide értünk a kantinba. Szinte ezek a hangeffektek miatt, amit hallottok ti is, már úgy érezzük, hogy működik a kantin, működik a konyha, és mindjárt jönnek az emberek enni. A katonai élet nagyon nehéz élet, szokták ezt mondani, és közöttük is szokott olyan előfordulni a katonák között itt a hajón, hogy nem úgy viselkednek, vagy szemtelenek, vagy éppenséggel lázadást szítanak. A katonai élet is nehéz élet, szokták ezt mondani, és itt is előfordult szabályszegés, hogyha nem tartották be a szabályokat, akkor egyszerűen a százados vagy a százezeredes úr úgy döntött, hogy börtönbe kell menni, akkor börtönbe kell menni, és ide voltak bezárva órákra, napokra, vagy akár hetekre is a katonák, hogyha nem tartották be a szabályokat. Úgyhogy tartsátok be a szabályokat ti is, hiszen hogyha nem fogjátok, mint például én nem tartottam be, akkor úgy fogtok járni, hogy rács mögé kerültök. Lakat került az ajtóra, úgyhogy én most itt elbúcsúzom tőletek, további jó nézegelődést. Hello. Jobb lesz nekünk így. Tényleg itt hagysz? Na jó. Szia! És még ezen a szinten barbershop is van. Egyszerre 5 embert is le tudtak nyírni. Ez a helység neked tetszeni fog, mert a hajón még bár is volt. Csapolt sör. Úristen! Nézzétek meg! Marha jó! Itt fel van sorolva mindenkinek a neve, aki ezen a hajón szolgált, és itt még ki is keresheted. Ide ki van írva a neve, a rangja, mettől meddig szolgált. Ez pedig már a sárga túra. Annyi helység van, hogy nem is tudjuk mindent megmutatni. Ez a helység amúgy úgy működik, hogy a sárga túrán jössz, itt van lehetőséged, ahogy körbemész a hajón, elmenni itt a hajón belül mosdóba, van italautomata, itt le tudsz ülni a gyerekekkel, hogyha esetleg gyerekekkel jöttök, kicsit megpihentek, vagy hogyha elfáradtatok volna, sok helység nézésében. Kijöttünk végre ide a külső részre, a Tatra, ide majd erre a felső részre fel lehet menni, ott legfölül pedig van a Parancsnoki híd, és itt fogunk most körbe menni, és itt elől nézzétek meg, itt vannak ezek a nagy ágyúk. Most menjek be, ide másszak be. Hát, ha be akarsz. Mi van ott? Nem tudom, mi van ott. Úristen, itt is lehet körbe menni. Ugye ez pörgött, forgott itt körbe-körbe, és itt is voltak bent katonák. De mi ez? Nem tudom. Menj Talán be. az ágyú, nem? Nézd, ahova előbb próbáltam bemászni. Itt is van egy lépcső, ott. És ugye itt irányítod, vagy ez forogott, és ott irányítod ezeket a nagy lövegeket. Nézd, itt van ez a nagy löveg, itt. És igen, itt a lépcső, és ugye itt lehet felmászni, és onnan irányítod belülről ezeket a hatalmas nagy lövegeket. Jó, én ide viszont bemegyek. Na most bemásztunk ide, és Egyáltalán itt nem. mindenhol van valami, úgyhogy figyeljünk a fejünkre. Egyáltalán nem nagy a hely, de hát mit is várnánk tőle. Nem. És akkor itt volt telefonkészülék, és itt lőtték ki, itt lehet benézni, így, innen lőtték ki azokat a hatalmas nagy rakétákat. Torpedó. Akkor torpedókat, Nem? tök mindegy. Én nem Mindegy, tudom nem ezeket tudom. a neveket, úgyhogy ha valamit rosszul mondtam, akkor bocsássátok meg, mert nem vagyok haditengerész. Gyere szépen! Megyek. Így kell kijönni? Hello! Biztos, hogy nagyon menő lehetett hajós kapitánynak lenni ezen a USS Alabama csatahajón.
Hatalmas rangod volt, hatalmas felelősséggel, ez volt a kapitánynak az étkezője, az a másik szoba pedig a kapitánynak a kabinja. Hogyha a kapitánynak nem volt ideje ott lenn az étkezőben megkajáznia, akkor itt volt egy étellift, és itt küldték fel neki lentről a konyháról az étket. Itt vagyunk már egészen fent, nézd milyen jó a kilátás. Jó magasan vagyunk. A zászlónál. Igen, itt vannak a zászlók, itt a kürt, és itt van a kolomb is. Ezt a kolompot nézzétek meg, ezt az Alabama kolompot kell, hogy megnyomjátok, ha feliratkoztak, hogy értesítést kapjatok majd a videóinkról, hogyha töltünk fel új tartalmat. Úristen, hova megyünk már fel? Már a hatos. Ötödik vagy hatodik? Nem, ez a hatos szint már, és még mindig megyünk felfele. De hova? Mutasd! Innen belátni az egész hajót. Ugye itt volt a meteorológiai állomás a hajónak, volt lent egy kis irodája is, és hogyha valaki valami nagyon fontosat látott, akkor itt küldte le az üzenetet. My shoes are nice. Na és ez a parancsnoki híd. Ez a kapitánynak a kabinja, amikor itt volt a parancsnoki hídon, itt aludt. Itt van a csatahajónak a hídja, és ezt a rohadt vastag ajtót így be tudták zárni. Ha támadás érte a hajót, akkor a kapitány innen belülről a hídról irányította a hajót, és ezt a hatalmas nagy vastag ajtót magukra tudták zárni. Szeretnél bevonulni? Nem. És mit tudsz elmondani, milyen volt? Nagyon jó volt, mert én nagyon élveztem, és hát egy kicsit bepillantást nyerhettünk a katonáknak az életébe. Nem volt egyszerű életük, azt el kell mondani, és ráadásul egész nap ebben a töménytelen olajszakban lehettek akkor is valószínűleg, hogyha így megmaradt. Egészen oda a legtetejére felmentünk, ide a legaljához. Hát fantasztikus volt, úgyhogy én ajánlom, hogy nézzétek meg. Ez sokkal jobb volt, mint a Wilmingtoni csatahajó, sokkal nagyobb. Na és neked hogy tetszett a hajó? Most már azért így jobban el tudjuk képzelni ezeket a háborús filmeket is, nem? Igen, tök jó volt, hogy külön ki vannak írva, hogy ilyen túrák a hajón belül, van a sárga túra. Ugye mi azt csináltuk meg legutoljára, oda egészen fel tudtunk menni, láttuk a parancsnoki hidat, ahol a kapitány irányította a hajót, láttuk, hogy milyen vastag ajtót szoktak becsukni, hogyha támadás éri a hajót, akkor itt alul is körbe mentünk. Én például engem nagyon meglepett, és teljesen meg vagyok döbbenve, hogy ennyi minden szolgáltatás és üzlet és kiskápolna található, még egy ilyen csatahajón is. És van kiállítva egy tengeralattjáró is, a USS Drums. Most ezt fogjuk megnézni, hiszen még tengeralattjárón sem jártunk. Itt vagyunk a tengeralattjárónak az elejében, az alsó szinten. Itt ez pedig egy hatalmas nagy torpedó, hiszen a torpedó szobában vagyunk, és ott van elől, ahol kilőtték. Jóval kisebb itt a hely ezen a tengeralattjáron, jóval kisebbek az ágyak, jóval kisebbek a folyosók, és jóval kisebb az étkező is, hiszen a legénység is sokkal kisebb volt. Ez pedig itt a kontrollszoba, meg annyi műszer található itt, hiszen egy tengeralattjárót sokkal nehezebb irányítani, itt pedig fönt a periszkop található, ugye ezzel pásztázták, amikor a víz alatt voltak, a környezetüket. Ezek pedig itt a ballasztartályoknak a nyomását jelzik, hiszen a ballasztartályok szabályozzák a tengeralattjárón, hogy süllyedni tudjon a vízben, illetve föl tudjon emelkedni a víz felszínére. Itt található meg oldalt a konyha, itt készítették el az ételt a személyzet számára, és itt alul, a rács alatt pedig itt volt a hűtő. Ilyen ágyakat már láthattunk a csatahajónak a fedélzetén is. Itt sincs ez másképp, emeletes ágyon aludt a személyzet. Folyamatosan ilyen kis lőrésszerű járatokon lehet a hajó orrából a hátuljába haladni. Ez itt a motornak a szobája, itt van például a kipufogónak a csöve, és itt van ez a motor.
ami hajtja a tengeralattjárót. Itt vagyunk a hátsó torpedó szobában, és láthatjátok, hogy itt nem csak a torpedó szoba helyezkedik el és a torpedók, hanem ágyak is találhatók itt, így használták ki a helyet. És hogyha valakit érdekelnek a katonai gépek, akkor ilyen szépségek vannak itt kiállítva. Mi ez? Gyilkos motel? Nem, azt mondtad, ezt te találtad, hogy ez jó. Ez jó. Ó. Nem, kicsi, fáradt vagy. Szóval ez így néz ki. Annyira nem rossz, amennyire te előadod magad. Én nem mondtam, hogy rossz. Na, Tiszta az a lényeg. tiszta és olcsó mára. Későn értünk ide, van majdnem éjfél van, úgyhogy... És Szent Augustinban vagyunk. És Szent Augustinban, igen. Ide értünk. Srácok, hát egy újabb napra ébredtünk, egy gyilkos hotelban aludtunk, túléltük, úgyhogy a következő részben Szent Augustinból fogunk találkozni. Ha tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel, ne felejtsétek el megnyomni az SS Drumnak a kolompját, ugye azzal kolompoltunk egyet, és lájkoljátok a videót, hogyha szeretnétek még hasonló tartalmakat. Tartsatok velünk a következő videóban is. Sziasztok! We went head first into the fire. Watch the flames rise higher, love. We were burning so damn bright, just like a